Gyakran szűk 5 órát alszom, és néha van egy áldott nap, amikor akár hetet is. Elkezdtem tudatosítani magamban, hogy itt valami nagy káosz van valóban, és nem én vagyok az egyedül, és nem én dimenzionálom ezt az egészet túl. Felmerült a költözés, de ezt én nem tudtam kivitelezni, ennek anyagi háttere kell, hogy legyen. Nekem ez nem ilyen egyszerű. Én itt születtem a város széltelepen, és valószínűleg itt is maradok. Mindig csukjam be az ablakot, meg fölhangosítom, lehangosítom, vissza, oda. Szóval azért, főleg ha nyitva az ablak. Sose volt ez az előtt. Amikor megjelentek a gépek, akkor így elkezdtem magamba számolni, strigulázni, tényleg ez tűnt fel. És akkor volt, hogy 19 gép jött 6 és 7 között. Kutyák üvöltöttek, vonyítottak, tehát nyakukat behúzva. Próbálták megérteni, hogy mi a helyzet. Úgy gondolom, hogy 2-3 hét alatt brutálisan megváltozott a forgalom. Borzasztó sokan jönnek most már, és egyre sűrűbben. Tényleg az van, hogy a közvetlen kommunikáció is akadályoz az, hogy nem értjük egymás szavát. És hát ott az iskola, óvoda, bölcsőde. Azt tudtam tenni, hogy nézegettem a meteorológia előrejelzést, mert amikor nem volt felszállás, akkor tudtam itthon tevékenykedni vagy pihenni. A repülési zajnál napszakra átlagolnak zajszintet. Tehát egy ágyú dőrenés az elosztva 8 órára vagy 16 órára, az jelentéktelen eredményt ad. Azt tudom, hogy nincsen érvényes környezetvédelmi engedélye a repülőtérnek már jó több évtizede, és annak ellenére, hogy talán egy fél éve egy civil szervezet nyert is pert ennek kapcsán a reptérrel szemben, továbbra is működik a Liszt Ferenc repülőtér, mintha mi sem történt volna, semmiféle ígérvény, retorzió, büntetés, semmi nem. Még csak kilátásba se lett helyezve. Az már eredmény lenne, hogyha ez itt megállna. Mert ugye az eddig történtekből az ember arra következő, hogy úgyse fog megállni. Tehát biztos, hogy azon munkálkodnak, hogy még több legyen. Ugye van a GDP, a kereskedelem, ezek szinte szent dolgok. A repülés az ezt az egészet rendkívüli mértékben potenciálja, felgyorsítja. Valószínűleg ebben van az egésznek a kulcsa. Ha jól tudom, 8-szorosára növelni tervezett személyforgalom, ez hogyan kezelhető a mindennapi valóságban légiforgalmi szinten? Ez sem hiszem, hogy mi egészségünk árán kellene megvalósítani ezt a torz álmot, nem tudom másképp mondani. A Flight Radaron követem az adott járatot, ami éppen őrületbe kerget. Ez Budának a déli része, Új-Buda alatt, tehát ugye a 11. kerülettől délre, 22. kerület. Nagyon azt gondolom, hogy nagyon messze van elvileg a reptértől, tehát pont átlóban. Yeah. És mégis nem tudom, talán 3 perc alatt érnek ide a repülők. Leginkább, ami bennünket zavar, az a felszálló járat áradat, de ez egyben egy leszálló légifolyosónak is az útvonalát érinti.
azok a határok, amik mértékadóak lennének, ugye zajgátló védőzet vagy az éjszakai műveletszámok, azok szinte rendszeresen, rendszer szinten túllépésre kerülnek. Ez egy gazdasági, profitorientált hozzáállás, ami talán kisebb léptékben nem ennyire látványosan problémás. Ugye a repülésnek egyszerűen akkorák a környezeti hatásai, hogy ez az anomália, ez nagyon nyíltan megmutatkozik. Én itt is születtem, én már hova menjek? Falura nem megyek, mert az már ugye nem nekünk való, nem esetünk, meg ott sincs már tulajdonképp falu. Falun sincs már, az is már úgy néz ki, mint egy város. Ugye. 3 gyerekem volt, állandóan lejártam horgászni, mentünk külföldre, vagy mit tudom én. Nem repülővel, de eszünkbe se volt, hogy világot járjunk. Talán anyagilag se tudtuk megoldani, meg nem is volt rá szerintem igény. Másak voltak akkor az igények. Hát most szomorú lesz, amit mondok, de a leghatékonyabb, amit jelenleg tehetek, azt szerintem az, hogy nem ülök repülőre. A problémáról ugye beszélni kell, bele kell gondolni, hogy mit okozok, hogyha repülőre ülök, mennyi üzemanyagot használok el, és milyen célból. Nyilván előfordulhat, amikor szükség van a repülésre, de a jelenleginél biztos, hogy ez jóval kevesebb. Én bátoratan azt mondom, hogyha ezt az eszement fejlesztést, ezt abba kell hagyni. Abba kellene hagyni. Ez nem csak az én véleményem, hanem ott sokak véleménye. Legyen egy olyan limit, ami fölé már nem emelik, mert az már embertelen. A vasútot mi nem fejlesztik? Visszafejlesztik a vasútot. Hát ekkora maraságot. Kőbánya, 8. kerület, 9. kerület, 11. Budatétény is érintett, Budafok is érintett, és Csepel is végig szenvedi ezt a mindennapi valóságot. De ez nem egy egyéni tetszik vagy nem kérdése, itt a jövőnket is nagyon rondán el tudjuk szúrni, ha nem teszünk valamit. Egyszerűen bele kellene gondolni, hogy mennyit fogyasztunk, mert nyilván a fogyasztásunk az valahogyan arányban van a hatásunkkal, hogy mennyit szennyezünk. Ez sokkal komolyabban kellene venni az egészet. Mindenkit arra buzdítok, hogy igenis, tessék csak oda menni és verni a tamtamot azért, hogy ez ne legyen mindenki, akit érint. Úgy gondolom, hogy az első mindig az ember. Tehát azt kéne védeni, meg a környezetet.